Sziasztok! Megnézzük, hogy mit mutatnak a lapok a következő 48 órára. Lássuk is, hogy mi az. Ha még nem tudtad eldönteni, akkor kérlek állítsd meg a videót, és indítsd utána, amikor megvan, hogy melyiket választanád. Tehát most, akik az első csoportot választották, számukra megkérdezzük, hogy mit mutatnak a lapok. Mi az, amiről tudniuk kell, vagy mi az, amire felhívják a figyelmet. Mit mutatnak nekik a lapok? És meg is van. Az első csoportot választóknak kijött a ház, a könyv, a levél, a medve és a kulcs. És ez az otthonnal kapcsolatos, az otthonotokkal, a saját belső biztonsági dolgotokkal, biztonságérzésetekkel. Arról beszélnek, hogy ezzel érdemes most foglalkozni, ez az, amit érdemes most jól átnézni, hogy álltok ezzel a dologgal, hogy álltok a saját biztonságérzetekkel, és itt most kifejezetten nem az anyagi biztonságra gondolok, hanem arra, hogy hogyan vagytok ti érzelmileg. Tehát az érzelmi biztonságot érzem én most itt kifejezetten, és a medvével, meg a kulccsal azt gondolom, hogy arra akarnak rámutatni, hogy megvan bennetek az erő, megvan bennetek a kitartás, a türelem, minden, ami ahhoz kell, hogy így megvizsgáljátok a saját biztonságérzéseteket, mert a mai világunkban nagyon csak az anyagiakra fókuszálunk, és nem vesszük észre, hogy közben pedig ki tudunk billenni a biztonságunkból, a stabilitásunkból, és ennek a következménye az, hogy időnként van, amikor csak úgy elsírjuk magunkat olyan dolgon, amin egyébként máskor meg föl sem vesszük. Na, ilyenkor van az, hogy lelkileg labilissá válunk, szoktuk ezt így mondani, de ez valójában az érzelmi bizonytalanságot mutatja, és erre adódik kiváló lehetőség a következő 48 órában, és a kulccsal azt mondja, hogy ha már egyszer nekilátunk, akkor találunk is valamilyen megoldást arra, hogy miért érezzük ezt a bizonytalanságot, aki persze ez érint. De akkor rákérdezek itt a házra, hogy milyen bővebb információt kaphatunk ezzel a stabilitással. Kijött rá a lilium, a kereszt és a korbács, és hát ez csak megerősíti azt, amit mondtam, tehát, hogy őszintén szembe kellene nézni magunkkal, még akkor is, hogyha ez fájdalmas. Tehát lehetséges, hogy például nem vettük észre azt, hogy egy ideje mi már irigykedünk valakire. És ez az irigység, ami bennünk felütötte a fejét, amikor pedig nem szoktunk például ilyenek lenni, nem szoktunk így viselkedni, nem is szoktunk másra irigyek lenni, de most valami miatt, mert a körülményeink meg a kapcsolataink úgy alakultak, irigyelünk más embert, hogy ő neki milyen jó, persze. És ezzel mondjuk így szembesülni, és ezt így beismerni, hogy igen,
újabban észrevettem, csak nem akartam róla tudomást venni, ez nem kellemes. Ez a fájdalmas, ezt jelenti a korbács. Itt, hogyha például erre így belenézünk, akkor magunkba, akkor ez így nem tetszik. De még mindig jobb, mint hogyha magunkba nézünk, mint hogyha a barátnőnk mondja azt, hogy fú, te milyen irigy vagy mostanában. Na, az milyen ciki lenne. Szóval így minden viszonyítás alapja, úgyhogy én mindig ahhoz viszonyítom, hogy van ettől még rosszabb is. És itt ebben a helyzetben kifejezetten szerintem ez a jobb megoldás, hogyha magunktól állapítjuk meg a különböző dolgainkat, de megkérdezem, hogy mi ez a levél itt még, hogy erről milyen információt kaphatunk. Kijött a madarak a lóhere, és mondjuk ezt fordíthatnám úgy is, amit az előbb mondtam, hogy még mindig szerencsésebb, hogyha mi magunk nézzünk így tükörbe, mint hogyha a pletykákból hallanánk vissza. De az is jelezhet, vagy azt is jelenti ez a madarak és a lóhere, hogy lehetséges, hogy lesznek itt olyan dokumentumok, könyvek, tehát valami írásos anyag, mondjuk Facebook bejegyzés, vagy egy bármilyen másik kommunikációs eszköz, aminek az olvasása vagy hallgatása közben eszmélünk rá pontosan ezekre a gyengeségeinkre, ezekre az érzelmi labilitásunkra, vagy például ott sírjuk el magunkat, amikor egyébként, tehát ez máskor nem érint meg, tehát azért ezt így felhívja a figyelmet, hogy ezek a jelek azok, amelyek javasolja, hogy nézzünk kicsit mélyebben utána ezeknek a dolgoknak, mert ez valamiért így kialakult bennünk, és ezzel valamit tennünk kell, és a megoldás kulcsára milyen bővebb információt kapunk, tehát a kulcsra kérnék még valami bővebb információt, hogy oké, hogy rájövünk, de hogyan dolgozzuk fel, hogyan oldjuk fel, vagy mit csináljunk ezzel, ha már egyszer így rájövünk. Kijött a torony, a kutya és a hírnök. És nem az a jó megoldás, hogyha jól elhallgatjuk, agyon hallgatjuk, hanem sokkal inkább azt gondolom, hogy valamilyen elengedési technikával érdemes lenne ezen dolgozni, hogy elengedni, átadni az univerzumnak ezt a lelki bizonytalanságunkat, és megkérni közben ki mitben hisz, tehát az univerzumot, a teremtőt, a jóisten, teljesen mindegy, hogy hogyan nevezed, akinek ezt átadod, hogy innentől kezdve az ő rá bízod, és hogy segítsen neked abban, hogy ezen túl tudjál lépni, és meg tudjál erősödni a saját életedben, a stabilitásodat vissza tud szerezni, a lelki és mindenféle stabilitást. És én nekem most ezt mondják ezek a lapok, hogy erre lenne érdemes most fókuszálni a következő 2 napban, mert lehetséges, hogy tényleg kapsz olyan impulzust kívülről, ami erre mutat rá, és ez a videó pedig arra szolgál, hogy tudjad, hogy akkor szóval ez a dolgom bele. Jó. Köszönöm szépen, aki itt volt és megnézte. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és megnézzük, hogy a másik csoportnak
mit mutatnak a lapok a következő 48 órára, aki a 2-es csoportot választotta, nekik mit mutatnak a lapok, mi az, amit ők, ami számukra most fontos lehet ebben az elkövetkezendő 2 napban. Közben ma van a napi egyenlőség napja, tehát ma egyforma hosszú a nappal és az éjszaka, és innentől kezdve rövidülnek a nappalok. Már úgy értem, hogy rövidülnek, hogy rövidebbek lesznek, mint az éjszakák. És a második csoportnak pedig kijött a főpapnő, a kelyhek 5-ös, az érmék 8-as, a kardok 7-es és a botok 6-os lapja, és számotokra, akik ezt a csoportot választottátok, egy olyan üzenet érkezik, hogy lehetséges, hogy valamilyen érzelmi sérülés, érzelmi bánat miatt most a belső intuíciótok, a belső lelki világotok, az most kicsit felborult. És nem igazán tudjátok, hogy merre kellene menni, vagy mit kellene csinálni, hogy lehetne helyrehozni. Még azt is látom, hogy sokatok úgy érzi, hogy ő megtenné azt, amit kell, csak tudná, hogy mi az, amit kell. Tehát csak tudná azt, hogy merre menjen, hogy visszaerősödjön ez az érzelmi fájdalom, tehát a helye, tehát hogy vissza tudja szerezni saját magában ezt az érzéseket, és a kardok 7-esével tulajdonképpen azt mondja, hogy lehetséges, hogy azért volt ez a kelyhek 5-ös momentum, ez a gyász, ez a fájdalmas érzelmi megélés, mert olyan dologba, olyan kapcsolatba, olyan érzésekbe tettél energiát, ami nem teljesen volt őszinte, nem teljesen volt igaz, igencsak lehetséges volt, hogy az illúzió, szóval vagy te ringattad magad illúzióba, vagy téged ringattak illúzióba, tehát hogy nem volt ott minden kerek ezzel kapcsolatban, és amikor bekövetkezett ez a gyász állapot, amikor elkezdett benned ez az érzés nagyon fájni, akkor tulajdonképpen az történik ilyenkor, hogy kezd lehullni a lepel. És azzal, hogy elkezdünk gyászolni, ha mondjuk nem úgy gyászolunk, hogy megengedjük magunknak a gyászt, hanem hogy tiltakozunk, hogy megpróbáljuk megakadályozni ennek a keresztül futását magunkon, akkor bizony ez elnyúlik ez a gyászfeldolgozási időszak, mindegy, hogy milyen párkapcsolatról, vagy bármilyen baráti kapcsolatról, munkakapcsolatról, teljesen mindegy, milyen kapcsolatról van szó, vagy mihez valamilyen érzelmi kötődésről van szó, hogyha nem akarjuk szembenézni, mert az a tévképzet van, hogy mindig pozitívnak, mindig boldognak kell lenni, mert sok helyen azt lehet hallani, hogy így lehet túljutni a dolgokon, ami bizonyos szituációkban igaz. De az a helyzet, hogy ez csak elnyomja, ez nem feloldja, megoldja az ilyen helyzeteket,
hanem lenyomja, és még nagyobb problémákat okozunk ezzel magunknak. Úgyhogy itt most számotokra egyértelműen az van, hogyha van egy ilyen élethelyzetetek, amiben ilyen nagy fájdalmat éltek meg, olyan nagy fájdalmat, hogy ez ilyen mély lelki, a lélek mélységeihez kapcsolódik, akkor azon úgy dolgozatok, hogy engedjétek meg, hogy az végbe menjen magatokon, vagy bennetek, és az vezet majd sikerre. Az hozza meg az sikert. És akkor megkérdezem, hogy esetleg ez a főpapnő miért van itt? A főpapnőre kérdezünk rá. Kijött a nap és a csillag, és lehetséges, hogy úgy is lehetne ezzel a gyászfájdalommal, vagy a gyászsal, ezzel a gyászos fájdalommal szembesülni, hogy nem engeditek magatokat úgy mélyen belemenni, hogy belelóvalni. Tehát a gyászfeldolgozást így is lehet csinálni, hogy megengedem. Például van, aki azt mondja, hogy ha elhagyják, akkor ő már soha többet nem fog senkihez sem kapcsolódni. Ez azért nem jó, mert nem fogja feldolgozni, hanem egész, amíg ebben az állapotban van, egész végig síratja azokat a dolgokat, amik lehet, hogy nem is történtek meg, vagy ami nem is úgy volt, csak az ő gondolatának, az ő képzeletének az eredménye volt. Viszont itt a nappal és a csillaggal pedig azt mondja, hogy úgy kellene ezen dolgozni, és a főpapnő támogatásával, tehát a belső ösztönös hangjaink, belső hangjaink meghallgatásával, hogy lássuk annak a dolgoknak a jó oldalát, amit most éppen gyászolunk, és lássuk azt, hogy szép volt, jó volt, és engedjük meg azt, hogy ezt megéljük, hogy szép volt, jó volt, és engedjük meg azt is magunknak, hogy azt mondjuk, hogy de csak ennyi volt. És örülök, hogy ez volt, és örülök, hogy ezt megtapasztaltam, mert hogy akkor ebből én egy sokkal jobb állapotban, sokkal erősebb lelki állapottal jöttem ki, és lehet, hogy ez most éppen fáj, de ezt a fájdalmon én túl tudok lendülni, és el tudom engedni, át tudom adni az univerzumnak, meg tudom bocsátani azt, aki nekem fájdalmat okozott, és ezzel gyógyítom magamat, gyógyítom ezt a másik szemét, és gyógyítom az egész környezetemet, mert a csillaglapja alapvetően a gyógyítást is jelenti, és a naplapja pedig az, hogy úgy is lehet ezt a gyógyítást csinálni, hogy közben nem kesergünk, hanem a szebbik lelkünk szebbik felét mutatjuk meg. És akkor még rákérdezik itt a kardok 7-esre, hogy mi ez itten. Hát igen. Kijött a szívfájdalom, tehát a kardok 3-as és az érmékásza. És ez nagyon passzol ahhoz, amit elmondtam, tehát hogyha képesek vagyunk úgy meggyógyítani ezt az érzelmi gyászt, amiben most éppen vagyunk, ami nagy valószínűséggel egy olyan szívfájdalom, amit hát nekünk okoztak, és túllépünk rajta, akkor nem csak hogy sikert eredményez ez, hanem az érmékászával egy hosszú távú lehetőség érkezik. Tehát egy olyan siker lesz, ami nem egy ilyen átmeneti siker, hogy holnap jól érzem magam, aztán holnap után megint telesírom a zsebkendőmet, hanem
hanem ez egy hosszú távú eredménye lesz neki, hosszú távú gyógyulást hoz számunkra. De mondom, a lényeg ebben az, hogy képesek legyünk látni, vagy átélni újra annak a dolognak, annak a kapcsolatnak a szép oldalát, és megbocsátani magunknak azért, mert esetleg olyat vártunk el, amit a másik nem mondott ki, csak mi gondoltuk vele, megbocsátani magunknak azért, mert mondjuk, ha kimondta az a másik ember, de nem úgy tett, csak mondta, és mi elhittük a szava alapján, akkor azt is meg kell bocsátani, hogy miért voltunk ilyen hiszékenyek, és annak a másik embernek is meg kell bocsátani, mert ő csak erre volt képes, és ha ő erre volt képes, egyáltalán nem biztos, hogy ő rossz szándékból tette, csak ennyi, tényleg csak ennyire volt képes. Úgyhogy nekem ezek a lapok azt mondják, hogy ez a 2 nap számotokra nagyon is arról szól, hogy a megbocsátást hogyan gyakoroljátok. Mert ha ez sikerül, akkor olyan megkönnyebbült, feldolgozott érzés törhet rátok, amiből tényleg ilyen győztesnek egy nagyon pozitív, összességében egy nagyon pozitív érzéssel tudtok kijönni, és ez mindenkinek más lesz itt. Most a konkrét helyzetet nem tudom leírni, hogy kinek mi lehet. Minden esetre úgy látom, hogy ez a központi helyen lévő érmék 8-asa, ez azt jelenti, hogy képesek vagytok feldolgozni, képesek vagytok sikerre vinni és győzelemre vinni ezt a fájdalmat, és ezt csak el kell hinnetek és csinálni. Én pedig igyekeztem segítséget nyújtani hozzá, hogy hogyan lehet ezt megoldani, mi az, amiket megkérdezhettek magatoktól, és a megbocsátás a legnagyobb dolog ahhoz, hogy az elengedés az meg tudjon valósulni, mert akkor, miután képesek vagyunk tiszta szívből megbocsátani, akkor az elengedés varázsütésre megtörténik. Köszönöm szépen nektek is, hogy itt voltatok, megnéztétek, meghallgattátok, és minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!